A filmet az eredeti helyszíneken forgattuk. Olyan fényképek és vallomások láthatók benne, amelyek Che Guevara utolsó óráit dokumentálják. 1951-ben az akkor 23 éves Che Guevara motorral szeli át Latin-Amerikát jó barátjával, Alberto Granadóval. Az út során megismeri, milyen rettenetes körülmények közt élnek a kontinens szegényei. Bőrgyógyász diplomát szerez, majd ismét elhagyja Buenos Aires-t, hogy felkeresse Bolívia, Ecuador és Guatemala leprakórházait. Ám Arbenez szocialista kormányának bukása után Mexikóban kell menedéket keresnie. 1955-ben Hilda Gadea bemutatja Fidel Castrónak. Che úgy dönt, orvosként csatlakozik a kubai rendszer megdöntésére készülő csoporthoz. 1956. november 25-én kubai földre lépnek és gerilla háborút indítanak Batista diktátor ellen. Che a második hadoszlop parancsnoka. 3 év háborúskodás után Castro és csapatai diadalmasan vonulnak be Havannába. ...1959. február 12-én Che felveszi a kubai állampolgárságot, ekkor már élő legenda. Kinevezik a Nemzeti Bank elnökének és iparügyi miniszternek. Fidel Castro után ő az ország második embere. ...1961 és 65 között az 100 000 Vietnám megteremtésére buzdít Afrikában, Ázsiában és Latin-Amerikában. ...1965. március 14-én eltűnik a nemzetközi politika színteréről. 1966. október 3-án Fidel felolvassa Che búcsú levelét. Fidel. Sok mindenre emlékszem. Arra, amikor Maria Antonia házában találkoztunk, a pillanatra, amikor arra kértél, csatlakozzak hozzád, az előkészületek sok-sok feszültségére. Emlékszem, amikor megkérdezted tőlünk, kit értesítsenek halálunk esetén. Akkor döbbentünk rá, milyen valóságos lehetőség a halál. Csak később tanultuk meg, hogy egy valódi forradalomban az ember vagy diadalmaskodik, vagy meghal. Ma már nem látjuk ennyire drámainak mindezt, mert idősebbek lettünk, de a helyzet megismétlődhet. Most más országok kiáltanak a segítségemért. Te már nem tehetsz meg mindent, amit én még igen, mert te felelősséggel tartozol Kubának. Ezért útjaink most elválnak. A búcsú egyszerre fájdalmas és örömteli. Magam mögött hagyom legtisztább reményeimet, és azokat, akik a legkedvesebbek nekem, szeretteimet és a népet, mely fiának fogadott. Lelkem egy darabját veszítem el. Az új csatamezőkre elviszem a hitet, amelyet te oltottál belém. Teljesítem a legszentebb kötelességet. Harcolok az igazságtalanság ellen, bárhol is üsse fel a fejét. Ha más ország ege alatt ér a halál, utolsó gondolatom Kuba népe lesz. És persze te magad. Nem hagyok anyagi javakat feleségemre és gyermekeimre. Én akartam, hogy így legyen. Nem kérek számukra semmit, mert tudom, hogy az állam megad nekik mindent, ami az élethez és a tanuláshoz kell. Annyi mindent mondanék még neked és népünknek, de nincs szó, mely kifejezné azt, amit érzek, így inkább nem pocsékolok több papírt. Igaz forradalmi szeretettel ölellek. Che. Che Guevara utolsó órái. Az útlevelet Adolfo Mena González uruguayi állampolgár számára állították ki.
Che azt mondta, hogy van egy terv, miszerint bizonyos latin-amerikai országokban létre kell hozni egyfajta politikai-katonai iskolát. A terv a kubai politikai elittől származott. A legvalószínűbb az, hogy egyenesen Castrótól. Che Guevara próbálta meggyőzni őt arról, hogy ez nem lesz elegendő. Nem volt ugyanis elragadtatva attól, hogy politikai-katonai iskolákat teremtsen a latin-amerikai országokban. Ő egészen másban gondolkodott. Szerinte a gerilla háború volt az egyetlen megfelelő megoldás. Che megborotválva üzletember külsővel illegálisan érkezett Bolíviába 1966. novemberében. 24 órát töltött a La Paz-i Copacabana hotelben, majd vidékre sietett, ahol már várt rá az az 52 fős bolíviaiakból, kubaiakból és perúiakból álló csapat, amely az első gerilla csoport lett Bolíviában. Részt vettem egy politikai-katonai megbeszélésen a Bonni bolíviai nagykövetségen, amikor találkoztam egy emberrel. Jó ideje bámult már rám. Amikor távoztam a tárgyalóasztaltól, a férfi odalépett hozzám, és tökéletes spanyolsággal megkérdezte tőlem: ön ugye Bolívia katonai tanácsadója? Igen, feleltem. Erről így folytatta. Tájékoztatnom kell arról, hogy egy kubai titkos megbeszélésen határozat született arról, hogy fegyveres felkelést robbantanak ki egy latin-amerikai országban. Ez lehet Peru, Argentína vagy Bolívia. Nem nevezte meg a felkelés vezérét, de én azonnal Che Guevarára gondoltam, mivel ő ismerte legjobban ezeket az országokat. Az információt továbbítottam La Pazba, de azt a feltevést, hogy esetleg Guevara a vezér, megtartottam magamnak. Csak annyit mondtam, hogy véleményem szerint fegyveres felkelés készül Bolíviában. 1967. februárjában az első gerilla csapatok elhagyják a központi tábort, hogy felderítsék a régiót, amit a legmegfelelőbbnek gondoltak a fegyveres felkelés kirobbantására. 2 embert veszítenek, miközben átkelnek a Rio Grande-n. Úgy vélik, néhány nap elegendő kell, hogy legyen a terület felderítésére, ehelyett 6 héten át egész napokat kell megtenniük erőltetett menetben az ellenséges területen. Sűrűn benőtt erdőségeken vágják keresztül magukat macsétáikkal. Che nem azt találja, amire számított. Március 20-án az expedíció visszatér a központi táborba. Azt várják, hogy újabb harcosok csatlakozzanak a Nemzeti Felszabadító Hadsereghez. De nem érkezik más, csupán a Tania néven ismert Tamara Bunke, az argentin festő Ciro Bustos és a francia író Régis Debray. Régis Debray, a Forradalom a forradalomban című könyv szerzője el volt ragadtatva Che Guevarától. 3 nappal érkezésük után Debray tanulja az első tűzharcnak, amely a gerillák és a bolíviai hadsereg között zajlik, és amelyben Tania is részt vesz. 7 katona veszíti életét, köztük Ruben Amezaga szakaszparancsnok. Che naplójából kiderül, hogy ő 2 embert vesztett, 4-en megsebesültek, de foglyul ejtettek 14 rangert. Che ellátja a foglyok sebeit, majd szabadon engedi mindet. Még azon a napon újabb incidensre kerül sor. 7 katona meghal, 5 megsebesül, 22 pedig fogságba esik. A gerillák embervesztesége 1 fő, Jesus Suárez Gayol. A bolíviai hadsereg nincs hozzászokva a gerilla harcokhoz, ezért sok embert veszít. Barrientos elnök az Egyesült Államoktól kér segítséget, ahonnan azonnal megérkeznek a tanácsadók, a beépülési technikák és a katonai kémkedés szakértői. Április 25-én Che azt írta a naplójába, hogy a hadsereg élcsapata nem más, mint 3 német juhászkutya. Ezt a technikát a CIA tanította a bolíviai hadseregnek.
Kutyákat képeztek ki bizonyos vegyi anyagok kiszimatolására. És így ezek a kutyák könnyen megtalálták a gerillatábort. A vegyi anyagot egy angol-chilei ügynök csempészte be a táborba. Április 19-én a gerillák elfogtak egy férfit, aki chilei újságírónak, George Andrew Roth-nak mondja magát. Az okniába rejtette el a vegyi anyagot, amit elszórt mindenhol. A tábort átjárta az a szag, amelynek jelzésére a német juhászkutyákat kiképezték.